2016. januárjában költöztünk ide Köpetre. Februárban egy varsangi játszóház keretén belül indult a kézművesség, amikor nemezeltünk a gyermekekkel, farsangi maszkokat készítettünk. És láttam, hogy bekapcsolódtak a szülők is ebbe a tevékenységbe, és akkor rákérdeztem, hogy hát nem fogunk nemezelni húzamosabb ideig. És akkor fogalmazódott meg bennem, hogy hát igen, hát miért kezdjünk el kézműveskedni itt Köpeten. 2017. szeptemberétől a Sepsiszentgyőri Művészeti és Népiskola kihelyezett tagozata itt Köpecen népi díszítőművészet szakot tanult. Ez a népi díszítőművészet szak 3 évet foglalt magába, és egy felnőtt csoporttal indultunk. Ha jól emlékszem, akkor egy 8 tagú felnőtt csoporttal indultunk. 3 év alatt megtanultak a tanítványok nemezelni, a bútorfestés alapjait sajátították el, illetve csuhéztunk, szarmafonást tanultunk, fonalgrafikát és makramézás volt. Azóta is működik a népiskola berkeibe a csoport, 3 évente cserélődnek. Tehát 3 évig gyermekekkel foglalkozom, következő 3 évben felnőttekkel, és ez így váltakozik 3 évente. Most jelenleg gyermekcsoporttal dolgozom, ők most ebben az évben harmadévesek lesznek. Akkor szép az erdő, mikor zöld, mikor avat galamb benne költ, olyan avat galamb, mint a lány, sírva sétál a párja után. A tavaly előtt nálunk volt az Erdővidéki Nőszövetségi Konferencia, és a konferenciára a szorgos kezű, lelkes asszonyokkal 200 mini kazettát festettünk meg a konferencia résztvevőinek. Ez körülbelül egy fél év alatt festődött meg ez a 200, hát körülbelül 10x10 cm-es kazettákat készítettünk, amikor hát majdnem azt mondhatjuk, hogy napirenden hétközben összegyűltünk, és nagy lelkesedéssel festettük a fakazettákra a virágmotívumokat, és így fogalmazódott meg bennünk, hogy hát jó lenne ezt a tevékenységet folytatni, mert igény van rá. 2021 őszén megkeresett Berecki Kinga, az Amőbe Alapítvány elnöke, és megkérdezte, hogy szeretnénk a szakköri tevékenységek keretén belül csoportot alakítani. Hát azonnal nem mondtam választ, tudván, hogy itt már Köpecen működik a kézműves csoport a Sepsiszentgyőri Művészeti és Népiskola keretén belül, de 2 nap után felmértem, hogy lennének-e jelentkezők ebbe a csoportba, és mivel 7-en mondtak igent, azt mondtam, hogy akkor érdemes a szakköri program keretén belül is kézműves csoportokat indítani Köpecen. A szakkör a Magyarországi Lakiteleki Nemzeti Művelődési Intézet által finanszírozott és működtetett tevékenység. Önkéntes emberek bevonásával különböző településeken működnek ezek a szakkörök, kézműves foglalkozásokat foglal magába. Több mint 10 tevékenységet, kézműves foglalkozást ajánl a szakkörprogram, ezekből mi választhattunk. Akik felvállaltuk azt, hogy csoportokat alakítunk, és a csoportok keretén belül heti rendszerességgel megtartjuk a tevékenységet. A szakkör.hu oldalon fel vannak töltve azok az oktató videók, amelyeket végignézve vizsgát kellett tennünk, le kellett vizsgázzunk, és az volt a feladatunk ezen felül, hogy heti, illetve 2 heti rendszerességgel a csoportot összehívjuk, megszervezzük a tevékenységet, a szakkör minden alapanyagot biztosított a csoportoknak. Az volt a dolgunk, hogy minden tevékenység után a szakkör.hu oldalra fel kellett töltsünk 3 fényképet, ami a foglalkozás alatt készült,
ezzel bizonyítva, hogy igen, megtartjuk a tevékenységeket, és felhasználjuk azokat az alapanyagokat, amelyeket számunkra a szakkör biztosított. Arról számolhatok be valamennyiőjüknek, hogy a közel 2 esztendővel ezelőtt útjára indított kézműves szakkör program immár magától értetődő természetességgel vált a magyar közösségek öröm és élményforrásává, talán így fogalmazhatom meg legpontosabban a hatását, mégpedig az egész Kárpát-medencében, sőt azon túl is. A program ugyanis az elmúlt rövid 2 esztendő alatt valóban gyökeret vert, és folyamatosan bővül, terebélyesedik az anyaországgal egyidejűleg a Felvidéken, Kárpátalján, Erdély térségeiben, itt Székelyföldön is, erdővidéket is beleértve, de a gyimesi és moldvai csángóvidéken, valamint a délvidéki Vajdaságban és Muravidéken is. Ezt szeretném mondani, hogy 2021. októberétől egészen 2022. májusáig nevezelő szakkör tevékenység működött itt Köpecen, 5 személlyel. Hát nemezettünk mindig a legegyszerűbbtől, kezdjük a tevékenységet, az alkotást, kis virágocskákat, labdacskákat nemezeltünk gyapjúból, aztán ülőpárnát, különböző játékeszközöket, bábot is készítettünk, és használati tárgyakat, ilyet például sálat, de volt, aki kalapot, illetve süveget is készített. Teljesen kezdőkkel dolgoztunk, és ezeket a tárgyakat, amiket készítettünk, még most is látom, hogy közben viselik az alkotók. Aztán a következő évben, 2022 őszétől egy picit bővítettük Köpecen a szakkori tevékenységet, jelentkezett más szakkörvezető is, Kolomban Eszter, ő és Nagy Irma asszonytestvéreink bevállalták, hogy a hímző szakkört fogják vezetni. Volt, hál' Istennek 10 jelentkező a hímző szakkörbe is, és 2 hetente gyűltünk össze, amikor a gyönyörű alapanyagot felhasználva, kellemes hangulatba hímeztünk, vartunk, mindig a szakköri alkalmakat azt egy kis teázással, kávézással, sütizéssel kezdtük, jó hangulatban. Elmaradhatatlan volt mindig az éneklés, mert hogy mi mindannyian kórusba is járunk, szóval közel mindannyian kórusba is járunk, úgyhogy kifakadt mindig belőlünk a dal. Tulipánozás közben, amikor tulipánokat festegettünk, nevezeltünk, akkor is már a dal az úgy kivirágzott belőlünk. Nagy Irma, akinek itt most meg is szeretném köszönni a sokrétű tevékenységét. Bármilyen nőszövetségi alkalom van, Irma néni az első az, aki azt mondja, hogy jó, jöjjünk össze, süssünk, főzzünk, varjunk, levendulát szedjünk, párnákat készítsünk, úgyhogy majd ajánlom a jelenlévők figyelmére azokat a levendula párnákat, amelyeket Irma néni készített erre az alkalomra. És folytatnám a sort, mert Sugiák a kolléganők, hogy táncos szoknyákat is készített. Erre gyere, erre, nincsen sár, az ajtómon nincsen semmi zár, az ajtómon van egy fakilincs, ja Istenem, még szeretőm sincs. Ezt a kerek erdőt járom én, ezt a barna kislányt várom én, ez a barna kislány viola, én vagyok a vigasztalója. Az év, amikor hímeztünk, párhuzamosan működött a bútorfestő szakkör is. Úgyhogy volt egy másik csoport, akik bútort festettünk, annak a szakkörnek az irányítója én voltam, és akkor az volt, hogy minden második héten bútort festettünk. Egyik héten festettünk, másik héten hímeztünk. Mind a 2 csoport 10 főből állott, és évvégén egy olyan kiállítást szerveztünk, ahol meghívtuk az erdővidéki szakkörösöket.
Hál' Istennek 2022-től bekapcsolódott Nagybacon, Kisbacon, Apáccal és Nagyajta szakköri tevékenységbe. Tartottuk a szakkörvezetők a kapcsolatot, és közös megegyezés alapján itt Köpecen falunapok keretén belül a tavaly egy közös nagy kiállítást szerveztünk, ahol a jurtákat, a két jurtát ilyen gyönyörű szép kincsekkel, kézműves alkotásokkal töltöttük meg. Jaj, de sokat jártam, fáradtam, mikor házasodni akartam, nem találtam kedvemre valót, csak az a szeretőm, aki volt. Elvágtam az ujjam, jaj, de fáj, fügefa levelet tettem rám, fügefa levele, gyógyíts meg, gyere kis angyalom, csókolj meg, fügefa levele, gyógyíts meg, gyere kis angyalom, csókolj meg. Harmadéven 2022. októberétől 2023. júniusáig Köpecen bútorfestő, mézeshalász, illetve nemezelő szakkörök működtek. Azt mindenképpen meg szeretném említeni, hogy ezek a szakköri programok felnőtteknek szólnak, de ebben az évben kiterjesztettük a gyermekek körébe is. Nem csak felnőttek, hanem gyermekek is részt vettek ebbe a programba, és pedig úgy, hogy havonta itt a Köpeci iskolában az osztályteremben szülők, gyermekek közösen nemezeltünk, végigvéve, követve a szakkori programot. 7 szülő és 7 gyermek vett részt rendszeresen ezeken a tevékenységeken, amikor különböző olyan tárgyakat készítettünk nemezeléssel, amelyeket az iskolában a gyermekekkel felhasználtunk. Készültek ceruzatartók, manóceruzák, de készültek székpárnák, illetve füzetborítók is. És ezeket olyan örömmel használták a gyermekek. Kiállítást szerveztünk ezekből a munkákból az elmúlt hónapban. Kiállítottuk mindazokat a munkákat, amelyeket a gyermekekkel, szülőkkel nemezeléssel készítettük. A mézeshalász szakkört Kolomban Eszter vállalta fel, ő vezette a tevékenységeket. Havonta gyűltünk össze mézeskalácsot sütögetni, sütöttünk népmesenap előtt, adventkor, az adventi vásárban szakkörösök mézeskalácsot is áruba bocsájtottak, aztán farsankor, anyák napjára, illetve a köpeci iskolások részt vettek a mézeshalász szakköri tevékenységen, akkor, amikor iskolamástként hetet tartottunk. Ők gyúrták meg a tésztát, ők vágták ki a formát, illetve ők díszítették ezeket a mézeshalász figurákat. A magyar közösségek rendkívül nyitottak erre az új közösségi önfejlesztő formára, nyitottak a szépre, a jóra, a közös alkotómunkára, a közösségben végzett alkotómunkára, illetve a hagyományok minőségi átörökítésére. Úgyhogy mindennek köszönhető, úgy gondolom, hogy itt Erdővidéken, tágabb értelemben Kovászna megyében és az egész Székelyföldön is rendkívüli módon megnövekedett az érdeklődés, és folyamatos érdeklődés kíséri ezt a programot. Én azt kívánom önöknek, hogy ez a szép kiállítás, amely valóban impozánsan mutatja be a köpeci, a kisbaconi, a nagybaconi, a nagyajtai, illetve az apácai szakkörök kiváló tevékenységét. Tehát ez a kiállítás is járuljon hozzá, adjon lendületet az őszi folytatáshoz mindannyiójuknak, mert hát azt megállapíthatjuk, hogy Magyarország mindenütt tovább él, ahol ilyen kiváló közösségek vannak, ahol nagyszerű, alkotó, cselekvő közösségek, magyar közösségek szerveződnek és működnek, márpedig itt Köpecen és környékén, az említett településeken önök kiváló csoportokat, kiváló közösségeket működtetnek.
A bútorfestő szakkör az 2 éve működik Köpecen. Az első évben a szakkör programon kívül a bútorfestő csapat, akik 8, illetve 9 tagot számlálunk, felvállalták azt, hogy a konfirmándusok ajándékaképpen megfestik a templomba a padokat. Ezeket a padokat a gyülekezet vásárolta meg, illetve a Köpeci Református Egyházközség vásárolta meg, a szülők kérésére, a konfirmándus gyermekek szüleinek a kérésére a bútorfestő szakkör megfestette. Ez nagy élmény volt mindannyiunk számára, hisz azelőtt mind egyéni tárgyakat festettünk, a közös munka kezdetét jelentette ezek a padok megfestése. A mai napig is a templomban vannak ezek a padok, különböző ünnepi alkalmakkor használjuk. Ebben az esztendőben is a konfirmándusok azokon a padokon ültek. Ebben az évben szintén bevállaltunk egy nagy közös munkát a szakkör programon kívül. Az itt mellettünk látható paraván, térelválasztó falat terveztük és viteleztük ki közösen. Örömünkre szolgál, hogy templomunk festett mennyezete annyi sok szép virágot kínál nekünk. Ezeket a virágokat, ezeket a motivumokat felhasználva hoztuk létre ezeket a virágkompozíciókat. Csiszolástól a rajzolásig, virágozásig, kontúrozásig mind-mind csapatmunka. És ezzel a munkával beneveztünk az első országos bútorfestő pályázatra, Mezőkövesdre, Magyarországra, ahol örömünkre kiválasztottak a kazetták közül egy kazettát, ami éppen itt a középső részen a második kazetta. Az a kazettának a ikertestvére, mert hogy duplán festettünk meg minden kazettát, ma is a mezőkövesdi bútorfestő kiállítás része. Erre nagyon büszkék vagyunk, és úgy hiszem, hogy ez egy jó motiváció volt mindannyiunknak, hogy nem hagyjuk abba a bútorfestést, következő évben is szeretnénk folytatni. Februárjában a Nemzetművelődési Intézet felkérésére mi is részt vettünk abban a reklámfilmben, amit azért forgattak, hogy népszerűsítsék a szakköri tevékenységet, a szakköri programot. Hát nagy izgalommal voltunk mi köpeciek, hogy mi egy ilyen reklámfilmben fogunk szerepelni. Egy nemezfoglalkozás keretén belül készítettek felvételt, illetve a Köpeci Református kórust, daláltat felkérték, hogy énekeljenek a repertoáriumból egy néhány éneket. Úgyhogy nemezeléssel indult ez a felvétel, és közös énekléssel zárult. A 2023 őszétől működő hímző szakkör Nagy Irma és Kolumban Eszter vezették. 2 heten találkoztunk ezen a szakkörön, ahol sok szép hímzett dolgot készítettünk. A hímző szakkörön belül a hímzéstől eltekintve még ugye, hogy a párnákot kellett hímezni, akkor azt én kellett megvarjam, nem hogy kellett, hát vállaltam, hogy
meg barokk, akkor ilyen neszeszeres tárlót, kabroszkákot, zsebkendők, azsurozás, kötény, hímzés, azt is ugye megvarni, még a kötőt rávarni, valakinek kértál, hogy legyen májás köténye. Békés megyei fehérhímzést végeztünk, azzal hímeztük a kötényt és a zsebkendőket. Aztán színes hímzéssel a kicsi neszeszereket, amit Irmuska említett, és még olyan kis, az is olyan kis táskacska, vagy telefontartó, vagy akármi kicsi apró tártartó, azokat is. És azt el szeretném mondani, hogy minden alkalommal nagyon jól éreztük magunkat, nagyon jó volt a hangulat, egy picit magunk mögött zártuk a mindennapok szomorúságát vagy bánatát, azt a kaput bezártuk, és egy teljesen új világ nyílt meg előttünk, ahol csak a szép volt, a kellemes, a jó, ahol kitárulkoztunk, és minden mellett persze fejlődtünk, és jól szórakoztunk, és elbeszélgettünk, jókat nevettünk. Így töltöttük el minden egyes alkalmat. Hát örömmel tölt el, hogy most már 10 éve, nem is tudom, mikor kezdtem, 2009-ben kezdtem én a bútorfestést, 15 éve. És örvendek, hogy nem halt ki, köszönve Adilkának, és még nagyon sok társának, nem jut eszembe mindenkinek a neve, hogy tovább viszik és éltetik a bútorfestést. Köszönöm Adilkának, nagyon szívesen jöttem, hogy szólt, mert én otthon is mindig, most már tele van az egész lakás, de még mindig festek, mert a legjobb kikapcsolódás nekem a festés. Irmuska is nagyon sokat segített nekünk, sok mindent tanultunk tőle is, megmutatta, hogy ő hogy szokta, ő hogy készíti, tehát egymástól is sokat tanultunk. Ki hogy látta, mindenki másképp lát egy darabot, mindenkinek másképp tetszik, de ugyanakkor követtük azt, ami meg van adva, ami a szabály, amiről nagyon sokszor Irmuska mondta, hogy ezt így kell festeni, ezt úgy kell. Én szigorú vagyok saját magammal szemben, de aki elvégzi a munkát, azzal szemben is. És utólag rájövök, hogy hát nem volna szabad azt megjegyezni mindenkivel szemben, de én, ami le van írva, azt beszeretném tartani, és beszeretném tartatni azzal, akit oktatom, vagy akinek segítek. Tanulmányi kirándulást szerveztünk az elmúlt évben, és azóta folyamatosan, most már a 3. kirándulást szervezzük. Tanulmányi kirándulást, mivel ahhoz, hogy tudjunk újabb mintákat szerkeszteni, és hitelesek legyenek ezek a minták. Tehát nagyon fontos mindig, hogy a tájegységeket ne keverjük. Mi tudunk, van egy gyűjtésünk a Komoród menti festett bútorokról, illetve mennyezett kazettákról. Azokból nagyon sokat már megfestettünk, de még mindig nem eleget. Most 3 szék, felső 3 szék festett mennyezett kazettás templomait szeretnénk bejárni az elkövetkezendőkben, mintagyűjtés céljából, hogy az elkövetkezendő évben majd ezeket a mintákat feldolgozva tudjunk újabb, szép mintákat tervezni, újabb alkotásokat létrehozni. Jártam, drága
tanítványokat mindig, hogy amikor valamit megfestenek, például egy ládikót, vagy akár egy falapot, a hátára írják rá, hogy mikor festették. Sokszor elégedetlenkedtek, hogy ez a munkám nem szép, én többet nem festek, mint leteszem az ecsetet. Első éven bizony elég sok ilyen alkalom volt. És akkor biztatottam, hogy de igen, lesz jobb is. Egyből nem lehet olyan jó, és 2012-ben fogtam először ecsetet. Tehát úgy ecsetet, hogy úgy elhatároztam egy továbbképzés alkalmával, hogy én úgy bele szeretnék egy kicsit merítkezni a bútorfestés rejtelmeibe, és mindig bíztattam őket, hogy igen, én is így kezdtem valamikor 2012-ben, és megmutattam az első munkámat, mert én akkor ráfestettem azt, hogy 2012 válaszút. És igen, látták a különbséget, hogy akkor, hogy festettem, milyen volt az ecsetvonás, és hogy most milyen az ecsetvonásom. Közel sem tökéletes. Persze, hogy nem tökéletes. Jó pap is voltál, itt amit szoktuk mondani, hát mi is. Még szeretnénk felgyűjteni mindannyiunkat. És meg kell tartani bizonyos tájegységeknek a motivumai alapján, a szint, a virágmintát, ezek a kötelező dolgok betartása nagyon-nagyon fontos. Mosolyogva emlékszem arra, amikor kevertük ennek az elválasztó falnak az alapszínét. Hát nagy mennyiségben kevertük ki az alapszínt, mert hogy ezen kívül még szeretnénk egy ilyen paravánt festeni, más virágmotivumokkal díszítve. Mondtam, hogy jó, bőségesen fogunk most színt keverni, hogy legyen, mert valószínű, hogy pontosan ezt a szín árnyalatot nem fogjuk tudni kikeverni. És semmiképpen nem akart kijönni az a szín, amit elterveztünk. Hát már volt olyan, mondták, hogy ez jobb, ha kijöntjük, nem folytatjuk a színkeverést. Aztán a másik csapattag mondta, dehogy nem, addig fogjuk kavarni, amíg jó lesz. És tényleg hát legalább 1 órán kevertük. A színt felváltva, mert hogy sokféle, pontosabban két színből kevertük ki, de hogy világosítottuk egy picit, túl sötét volt. Aztán víz hozzáadásával sokat kellett keverni, és kitartók voltunk akkor is. Igen. Most örömmel nézzük, tetszik a szín mindenkinek, és mondjuk, hogy milyen jó, hogy kitartóak voltunk. Igen, Adélka nagyon optimista, mert ő mindig tudja, hogy a végeredmény az csak jó lehet. És akármi történik, ő mindig mosolyan, ő mindig megoldja, és mindent ki tudtunk még idáig javítani. Rossz munka nem született, mindig mindent ki tudtunk javítani, és minden csodaszép lett a vég. Azt mindig tudjuk, hogy az alagút végén ott van a fény. Mikor az első munkám elkészült, itt a szakkör keretén belül, akkor megsírottam. Mikor megláttam, hogy milyen, akkor elkezdtem sírni, de aztán az is kialakult, és az is biztatás, és minden mellett szép lett, és elkészült. Szép lett. Szeretem, mert Olga felvállalja ezt is. Mikor pityergetünk, láttam, hogy majdnem pityereg a munka véges szélhez. Nem tetszik, ez nem jó. És akkor nem is tudtuk, hogy most már vigasztaljuk-e, szóljunk-e, ne szóljunk-e. Néma csend következett. Aztán csak megtört a csend, és megvigasztalódott. És hál' Istennek a kitartó munkája után most már olyan szép festett ládikója is született, amire büszke. És most már büszkén fel is festette, hogy 100 Olga. Terveink között szerepel az, hogy vegyünk részt az erdővidéki kézműves vásáron. Most már van egy réteg a faluban, akik nemezelünk, akik butort festünk, akik mézes kalácsot készítenek nagyon szép díszítéssel. Terveink között szerepel még sok egyéb, mint például a ravatalozóházban. Feliratokat készítsünk, fessünk. Szeretnénk még festeni egy ilyen elválasztó falat. Terveink között szerepel, hogy a köpeci intézményeknek megfessük a bejárati feliratokat. 2017-ben festődtek az utcanévtáblák, illetve a kapuszámtáblák is akkor kezdődtek el festeni, és azóta egy jó néhány év eltelt, megkoptak ezek a táblák, ezeket szeretnénk újra festeni. Elsősorban, ami a legfontosabb szerintem a közösségépítés. Egy közösséget úgy lehet megtartani, hogyha
aktív. Hogyha közös élményekben van részünk, hogyha rendszeresen találkozunk, hogyha megosszuk nem csak a szakköri tevékenységeken átélt élményeket, hanem olyan mindennapi dolgainkat is, élményeinket megosszuk a találkozásaink alkalmával.